Stop Gyurcsány. Csütörtök este tartották az Elkurtuk című politikai krimi díszbemutatóját a Corvin moziban. Megnéztük, hogy kiket hívtak meg, és beszélgettünk is velük. Ez nem szórakozás? Nem, ez nem szórakozás. De mi munka? Azért gondolom ezt, mert 15 évvel ezelőtt Gyurcsány Ferenc olyan mély sebet ejtett a magyar demokrácia, hogy a mai napig nem gyógyult be, és az igenis munka, hogy erre felhívjuk a figyelmet. Engem lábon is lőttek a rendőrök, úgyhogy pontosan emlékszem, van egy rettetes dolog volt, az megbocsájthatatlan dolog volt. Nem értem egyszerűen azokat az embereket, akik úgy gondolkodnak, hogy ezt pozitívnak értékelik. Mármint az eseményeket 2006-ban? Hát aki úgy gondolom, hogy a politikának ezt az oldalát támogatja, akkor azokat az eseményeket is támogatja. Tehát ezen úgy jobb lenne elgondolkodni. Szerintem robbanni fog. Sajnos sokan elfelejtették már azt, hogy mi történt 15 évvel ezelőtt. Szerintem pusztítani fog. És abban bízom, hogy amit majd látni fogok, az a valóban megtört eseményeket adja vissza. Hogyha egy nézhető magyar film lesz belőle, akkor én már elégedett leszek. Ilyen alacsonyak az elvárásai? A mai magyar kultúrában azért túl magas elvárással neki indulni bármilyen művészeti színába, általában csalódást okoz. Kicsit lejjebb engedem az igényszintemet, és mindig kellemesen meglepődöm. Nagyon sok támogatónk volt, hál' Istennek, indítottunk is ilyen akciót, kértük a támogatást, kaptunk is nagyon sok támogatást. Azon kívül természetesen a megafilmnek benne van a saját forrása, sőt, még bankhitel is. Kormány közeli üzletemberek egyébként támogatták olyanok, akik akár említésre méltó, aki komolyabb összeg? Nem beszéltünk kormány közeli üzletemberekkel, tehát nincs dolgom, tehát én filmes vagyok, én filmmel foglalkozom, vagyok politikus. De amikor egy ilyen filmhez elkezdi gyűjteni a pénzt, akkor csak megkeres olyan kormány közeli embereket, akiknek szimpatikus lehet az ötlet, hogy a 2006-os eseményekről filmet forgasson. Én mindenkit megkerestem. Az időzítés az mindenképpen izgalmassá teszi, hiszen egy választási időszakban is vagyunk ráadásul. Na de üzleti szempontból teljesen jól érthető, hogy itt sokkal nagyobb nézettségre lehet számítani, mind a pró, mind a kontra oldalról, és hát az általános érdeklődők részéről is. Van politikai célja a filmnek? És ha igen, akkor micsoda? Hát miért lenne egy... Tehát ha politikai célú filmet akarok csinálni, csinálj a kampányfilmet a valamelyik párt. Ez nem az? Hát mitől lenne az? Hát ha látta, maga szerint az kampányfilm. Direkt politikai célja nincs. Azt gondolom, egy műalkotás, és egy olyan témát dolgoz föl, ami nagyon időszerű. Pártpolitikai célt egyébként nem látok benne. Politikai célja pedig az, hogy felhívja a figyelmet arra, hogy egy olyan ember, aki hazugsággal szerzi meg a hatalmat, és erőszakkal tartja meg, az milyen károkat tud okozni egy ország demokratikus vérkeringésében. Pedig azért a felületes szemlélőnek úgy tűnhet, hogy a Fidesz is most ezerrel gyurcsányozik minden felületen, és most kijön egy ilyen nagy játékfilm is. De ne legyenek felületes szemlélők, ha lehet senki, hiszen ez annál sokkal fontosabb ügy. Ez nem a kampány része mondjuk ez a film? Nem. Nem. Nem a Fidesz készítette. Kampány is még mikor kezdődik? Hát majd amikor az elnök kihirdeti, hogy választás lesz. Szerintem valamilyen szinten azért befolyásolni szeretnék az embereket, akik megnézik. Azért ez nem egy furcsa műfaj, ez a politikai célú nagy játékfilm? Hát én nem hiszem, hát minden. Nem volt ilyen még nagyon Magyarországon, az én emlékeim szerint. Ezt egyszer el kell kezdeni, és ezt helyesnek tartom. Hát Amerikában is hány ilyen film van. Még a Rambo filmek is valamilyen politikai cél szolgálnak, tehát nyilván ennek a filmnek van egy világos politikai célja, ez, hogy egy krimibe illő esemény sorozat zajlott 2006-ban. Az ez egy létező műfaj, ugyanebben a logikával indulva nem tudna megszületni a Korona című sorozat Angliában. Nyugat-Európában tele vannak ilyen filmek. Az Egyesült Államokból hány ügyet idéztek fel azóta játékfilmekbe? Gondoljon csak bele Nixonnak a Watergate botrányára. Nixon nem is akart visszatérni utána a politikába, ellentétben Gyurcsánnyal. Ez a típusú közéletileg elkötelezett művészet, amióta beszélünk magyar művészetről, ez mindig is jelen volt. Ahogyan van LMBTQ érzékenyítő film, és azt mondjuk, hogy jogos, hogyha van ilyen, akkor úgy gondolom, hogy ennek is van ugyanolyan joga. Ez egy összedi beszéd érzékenyítő film tulajdonképpen? Ez egy emlékeztető film. Itt vagyunk 2 órával később is, hamarosan vége a filmnek, úgyhogy most megkérdezzük az embereket, hogy tetszett nekik. Igazi profi akciófilmet láttunk, rám mondjuk azért ennél mélyebben hatott, mert én megéltem ezt, és felidézte bennem azokat a napokat. A döbbenet, a szorongás, a félelem. Ami a nagyon jó benne, hogy ez így történt, az a döbbenetes. Tehát ez, hogy ez így történt, ez mindenki
tudja, és ezt jó, hogy megtudja a világ. Szerintem vontatott volt őszintén, tehát én többre számítottam. Azt gondoltam, hogy egy ilyen akciódus alapanyagból sokkal pörgősebb filmet lehet csinálni. Ahhoz képest egy kicsit ilyen teleregény hangulatú volt. Picit naívra formáltam, hogy a fiatalokhoz könnyebben eljusson. Mert hogy a fiatalok a célközönségen szerint? Igen. Jó lenne, ha tudnának erről, hogy ez hogy is volt. Kinek ajánlaná, hogy nézze meg? Mindenkinek. Különösen a gyerekeim korosztályának. És azoknak meg különösen ajánlom, akik ma azt gondolják, hogy a Gyurcsány Ferenc egy jópofa, ilyen aranyos menő figurája a magyar közéletnek. Valós eseményekről, játékfilmből érdemes tájékozódni? Bármiből. Ma bármiből. Fiatalok szeretik a filmeket, szeretik az akciófilmeket. Sokkal többet el lehet érni közülük, mint vaskos könyvekkel. Hülyen mutatja be a 2006-os eseményeket ez a film? Mivel vannak benne fikciószálak, azért nem azt mondanám, hogy dokumentarista, de én úgy gondolom, hogy azok a képek, amelyeket a korabeli híradókból vettek, azok eléggé alátámasztják a mondani valót. Sokáig foglalkoztál 2006 után a rendőri erőszak áldozataival, behatóan ismered az eseményeket, mennyire volt a valóságot tükröző a film? Hát ugye ebben a filmben főleg a kulisszák mögötti vélelmezett háttérkavarásokat láttuk, arról nincs tudomásom. Az a kevés rendőri brutalitás, ami bekerült ebbe a filmbe, az úgy nagyjából stimmelt szerintem. Hát ez egy játékfilm volt, amelynek egy része fikció, egy része pedig mondjuk, hogy dokumentarista jellegű. Tehát a játékfilmben mindig vannak kitalált személyek és kitalált jelenetek. Szerinted el fogja érni a célját a film? Hát amennyiben arra gondolsz, hogy kampányfegyverként fog-e működni, szerintem nem fog működni, mert ahhoz egy kicsit unalmas. Tehát, hogyha a kampányfegyvert szerettetek volna csinálni, akkor ez annyira... Én nem készítek filmeket, nem. Ezek élő aktorok, elmondhatják, így történt, nem így történt, ő nem ezt mondta, ő nem ezt csinálta, tehát itt van. Lehet vele vitatkozni, lehet róla beszélni, ha már aki akar. Ön szerint mondjuk Dobrev Klára mondott ilyet, hogy járulékos veszteség az összevert emberekről? Hát nézze, én nem tudom, hogy mondott-e ilyet, ezt sem fogalmaztam egész pontosan. Maradjunk abba, hogy mondhatott ilyet. Hát, nem nézi akkor meg a filmet? Csak a... Sajnos nem, mert a regisztrációm nem sikerült. De majd eljövök. Országgyűlési képviselőt nem engednek be. Van ez így.